Szeretettel és tisztelettel köszöntöm megjelent vendégeinket, képviselőtársaimat és a hivatal dolgozóit a testületi ülésünkön. Megállapítom, hogy a testületi ülés határozatképes, 5 képviselő jelen van. Napirendet úgy tudom, hogy mindannyian megkaptátok. Szeretném kérni, hogy szavazzunk arról, hogy aki ezt elfogadja és egyetért a napirenddel. Az első napirendi pontunk Csőd község önkormányzat 2025 évi költségvetés beterjesztése. Megkérném pénzügyi bizottság elnökasszonyát, hogy számoljon be a bizottság döntéséről, munkájáról. A pénzügyi bizottság átnézte, tárgyalta a költségvetést és átdolgozását javasolja, átdolgozásra vissza. Jó, aki ezzel a javaslattal egyetért, kérem készfeltartással szavazni. A második napi rendi pontunk TOP plusz Dózsa György utcai pályázat lezárása. Itt igazából mindenki előtt ismeretes, hogy a Dózsa György utca felújításának lezárása után még a pályázatban volt egy kis úgymond maradék lehetőségünk. Többféle ötlet felmerült itt az idő során, mindegyiket megvizsgáltuk, viszont nem tudjuk beilleszteni ebbe a pályázatba. Egyrészt a tervezési szempontok szerint sem, tehát fölmerült itt útépítés, de arra az útszakaszra ebbe a pályázatban nem tudunk utat, járdára ezt nem tudjuk felhasználni. Másrészt, ha normálisan szeretnénk megcsinálni, akkor nagyon sokkal kéne hozzájárulni, úgyhogy én azt javasolnám, hogy itt ennek a TOP pluszos pályázatnak a lezárását szeretném indítványozni, elszámolással, tehát elszámolni és lezárni ezt a pályázatot. Aki ezzel egyetért, kérem készfeltartással. Jó, és akkor az egyebek lennének még, nem tudom, hogy itt valakinek valami. Szia! Elnézést kérek! Esetleg így a jelenlévők közül valakinek kérdése? Én azt szeretném megkérdezni, ugye a mai nap apropóján, hogyha egy szolgáltató bármilyen nemű javítást végez, legyen az víz, gáz, villany, miért nem kap az önkormányzatról a tájékoztatást? Ugye, ahogy neked mondtam, a József utcában mindenki, annak ellenére, hogy 45 éven József utcához tartozunk áramügyileg úgymond, mi nem kaptunk. Erre annyit tudok mondani. És azért ez egy picit szomorú, mert egy tervezett javítás, vagy bármi, az volt a szerencsénk, hogy a úriember, aki csinálta, volt hozzá, és úgy hozott magának a végától. És így nem kellene nekünk félrehagyni, vagy el se kezdeni és visszamenni. Nem tudtuk erről esetről. Annyit meg tudok ígérni, hogy akkor jelezni fogjuk a szolgáltató, vagy a szolgáltatók felé, és akkor legközelebb ilyen. Igen, az önkormányzat nem lett kiértesítve. Én úgy tudom, hogy a Dózsa utcának a fenti része, hogy ki lettek egyesével értesítve. Hogy aztán az a lejjebb a végéig. A végéig, igen. De hogy aztán az a rész miért nem, azt nem tudom. Hogy a bő miért nem szól, gondolom ő is abban volt, amiben én. Jó, hát ha József Attilához tartozunk, akkor minket nem érint. És akkor itt jön az apropó, hogy ott se volt nálunk lépések kiderül, viszont a Józsefben végül. Annyit tudok megígérni, hogy akkor jelezni fogjuk a szolgáltatók felé, hogy ha ilyen előfordul, akkor szóljanak, és akkor nyilván az önkormányzatnak a Facebook oldalán, vagy adott esetben a fórumokon, akkor ezt... Köszönöm szépen. Még valakinek esetleg? A személyszedést esetleg azt. Igen, felmerült, hogy a tavalyi, hát mondhatom, hogy ez egy nagy sikerű szemétszedő akciónkhoz hasonló szemétszedő akciót szeretnénk meghirdetni, vagy erre buzdítanám itt a falu lakosságát. Szombaton, február 22-én reggel egy 8 órai kezdéssel itt a község közigazgatási határaig, itt a főút mellett egy szemétszedést szeretnénk, aki érez magába kedvet egy
jó hangulatú szemétszedéshez azt szeretettel várjuk. Akkor szerintem ennyi. Akkor az ülést bezárom. Nagyon szépen köszönöm a megjelentek érdeklődését, és akkor még a képviselők felé jelezném, hogy egy zárszó.